Szép napot kívánok, Koltai Anna vagyok, ez itt az Építészet 21. Tudják önök, mi köze van az építészetnek az angyalokhoz? Hogy milyen magyar vonatkozást találunk a franciaországi Provence tartományban? Hogy mit jelent, ha azt mondom, Bécs középpontjában a színek állnak? Vagy hogy melyik az a neves magyar építész, akit 200 éve egész Európa ismer? Nos, ha az elkövetkező fél órában velem tartanak, mindenre választ kaphatnak. Mutatom, milyen témákkal várom ma önöket. Mi jó még a boron kívül? Többek között a gyönyörű Avignon, vagyis a pápák városa, és Aix-en-Provence a terület, ahol a magyar vonatkozású Vasarely Múzeum található. Nincsen anyaga, de képes megváltoztatni a világot. Béccsel, a színekkel és vele együtt a színes építészettel ismerkedtünk. Magyarország zsenialitás és architektúra. Hogyan kapcsolódik? A válaszra a 200 éve született Ybl Miklósra emlékezve bukkantunk rá. Most az egyszer nem bezár, hanem kinyit a bazár. 2014 Ybl Miklós emlékév és Ybl díjazottak. Az egykor Ybl által tervezett, napjainkban felújított Várkert bazárban jártunk. Vásárhelyi Győző, azaz a világhírű Viktor Vasarely volt a színes város elméletének megalkotója, és az optikai festészet, azaz az opárt legjelentősebb képviselője. Az Aix-en-Provence-i Vasarely Múzeumban képzőművészet és építészet tökéletes összhangra talált. Avignon városa Franciaország legdélebbi, napsütötte régiójához, Provence azurparthoz tartozik. Azt hiszem, alig ha van olyan ember, aki ne hallotta volna már a dalocskát az Avignoni hídról, ahol mindenki táncol, aki csak él. Igazság szerint a dalocska eredetileg úgy szólt, hogy Sur le pont d'Avignon, vagyis az Avignoni híd alatt, nem pedig úgy, hogy Sur le pont d'Avignon, magyarán az Avignoni hídon. A középkorban ugyanis a táncos mulatságok színhelye csak a híd alatti partszakasz lehetett, magán a hídon tilos volt táncolni. A legenda szerint a híd tervezője Szent Bénezé egyszerű pásztor fiú volt, akinek az angyalok parancsolták meg, hogy építsen hidat a folyón keresztül. Bár először kigúnyolták, csodálatosan megtervezte a szerkezetet. Munkájában befolyásos és gazdag támogatók segítették. A halála után a saját hídján temették el egy kicsi kápolnában, ami a mai napig látható, Szent Bénezé pedig az építészek nem hivatalos védőszentje lett francia földön. Tizenegy év alatt készült el a mintegy 900 méter hosszú, 22 ívből álló híd, ami a Rhône folyót ívelné át. Fontos a feltételes mód, ugyanis ebből a 22 ívből mára csak 4 maradt meg háborítatlanul, ugyanis a 17. században egy katasztrofális árvíz söpörte el majd az egész szerkezetet. A megmaradt híd közvetlenül kapcsolódik a város legnevezetesebb épületéhez, vagyis a pápák palotájához. Avignon a francia királyok és a francia klérus nyomására a 14. században a pápák avignoni fogsága idején lett Róma helyett átmenetileg a nyugati kereszténység központja. Ezeknek az évtizedeknek a fényűzése és a gazdagsága eredményezte Európa legnagyobb 15.000 négyzetméteres gótikus épületének létrejöttét. A pápák palotáját a dom sziklára építették. Az építkezések két ütemben zajlottak le. 12. Benedekhez köthető a palota északi része, az úgynevezett régi palota, a rajta érezhető román stílus befolyásával. 6. Kelemen pápához pedig a déli rész, vagyis az új palota. Ez a legfényűzőbb az avignoni pápai építmények közül. Nem csak a legnagyobb gótikus épület, hanem a nemzetközi gótikus stílus kifejezője a maga teljességében. Az építkezést a híres Jean de Louvre vezette. A belső dekorációkat és festményeket olasz és francia művészek készítették, a legfontosabb alkotások pedig Matteo Giovanetti művei. A palotának a belső szerkezetét tekintve jó néhány állomása van. Kezdve a nagy belső díszudvarral és a közepén található kúttal.
Az udvart északról és keletről a régi, délről és nyugatról pedig az új palota épületei határolják. A földszinten először a bíborosok nagy termét tekinthetik meg, ahonnan a Giovanetti által freskókkal ékesített kápolnába jutunk. A belső udvarról nyíló emeleten található a nagy terem, ahol korábban lakomákat tartottak, de itt találhatjuk a pápai hálószobát is, aminek ablakdekorációja madárkalitkát idéz. 6. Kelemen dolgozó szobája a palota leghíresebb terme is az emeleti részen húzódik. Az udvarra nyíló ablakból pedig, vagyis a bűnbocsánat ablakából a pápák áldást osztottak az udvarban összegyűlt híveiknek. Az avignoni pápai könyvtár a kor Európájának a legnagyobbja volt, a maga 2000 kötetével. És többek között Petrarkát, a humanizmus megteremtőjét is ide vonzotta. A palota lehetővé tette egy valódi pápai adminisztráció kialakítását. Ám amikor a pápai székhely visszakerült Rómába, s ez a döntés a nagy egyház szakadáshoz vezetett, az avignoni épületegyüttes lényegében feleslegessé vált. A forradalom alatt börtönként, később kaszárnyaként, majd egyéb világi célokra használták. A mai múzeumi funkció csupán azután alakult ki, hogy az UNESCO 1995-ben felvette a világörökségi listára. De nem csak Avignon városa vonzotta a művészeket. A Pécsen született magyar származású vásárhelyi győző, ismertebb nevén Viktor Vasarely is francia földre emigrált, amikor a hazai viszonyok kedvezőtlenre váltottak. Egy célja volt megteremteni a modern élet esztézisét, amely nem elefántcsontoronyból szemlélődik, hanem tudomásul veszi napjaink rohamos technicizálódását. Vasarely neve világhírű. A modern művészet egyik legjelentősebb irányzatának, az úgynevezett op-artnak, vagyis az optikai festészetnek a kezdeményezőjét és vezéregyéniségét tisztelik benne. Hatalmas öröm számunkra, hogy itt található a Vasarely alapítvány, hiszen Vasarely Magyarországról érkezett, aztán itt nálunk Franciaországban telepedett le. Az alapítványát először Gord városában hozta létre, és csak ezután jött Aix-be, ahol most is megtalálható a rendkívül gyönyörű Vasarely Múzeum. Napjainkban itt egy kiállítás látható, ahol bemutatjuk Vasarely összes munkáját. Vásárhelyi Győző az 50-es évek elején kezdte meg a geometrikus alakzatokból álló festményei készítését. Gyakorlatilag az egész pályáját végigkísérte a fekete és a fehér ellentéte az alkotásaiban, és a látással kapcsolatos asszociációkra, a vizuális hatások különbözőségére építhető kompozíció. 1955-ben állt elő a planetáris folklór elméletével, miszerint alapvető szín és formaegységek permutációjával gyakorlatilag végtelen számú alakzat állítható elő. A Vasarely Múzeum egy 6 szögekből álló épület szerkezet. Nyilvánvaló utalás a méhek organikus, mégis geometrikus építészeti modelljére. 1976-ban avatták fel alapítványi formában, a képzőművészet és az építészet szintézisének az egyik lehetséges megoldásaként. Vasarely technikai tökéllyel alkotott, a számítástudomány alapján komponált, a színek vegyi és fizikai tulajdonságainak kutatásán dolgozott, és az optika törvényein alapuló nagyszabású műveket hozott létre. Első pillantásra talán távolinak tűnhet néhány alkotás, de a könnyed megértésen és az egyszerű alapgondolatokon ezek messze túlnövő dimenziók. Mindegyik egyfajta mérnöki tisztaságú, csillogó látomás. Figyelemfelkeltő, költséghatékony, modern és igényes. Röviden összefoglalva, ez a színes építészet. Egy olyan hangulat és hatás, ami tökéletesen illeszkedik a kortárs építészeti forma nyelvhez. Viktor Vasarely nem csak az optikai festészet messzeföldön híres zsenie volt, hanem a színes város elméletének megalkotója is. Úgy gondolta, hogy létrehozható egy olyan emberi környezet, ahol a képzőművészet nem csak dekoratív eleme az építészetnek, hanem annak lényegi összetevője.
1953-ban Vasarely így fogalmazott. Társadalmi művészetről álmodom. Feltételezem, hogy az ember természetéből adódóan vágyik az érzékletes örömökre. Embersereg, néptömegek, élőlények sokassága. Íme az új dimenzió. És itt a határtalan tér és a valódi struktúrák. Nem feltétlenül a színek harmóniájáról van szó. Valami mélyebb dologból jön a szín, valami fontosabb oka van. Nem csak arról szól, hogy melyik szín illik melyikhez. Azt hiszem, ez nem ennyire egyszerű. Az egész építészeti kompozícióról van szó, amihez a szín valamit hozzáadhat. Anna Popelka és Georg Poduska egy bécsi építészpáros ötlete volt, hogy a színes építészet segítségével művészetet fognak csempészni a lakóépületekbe. Tudjuk, hogy ez esetben egy olyan közegről beszélünk, akik nem művészetrajongók, nem járnak múzeumba vagy kiállításra. Az ötlet annyi, hogy ha ezek az emberek nap mint nap elmennek a műalkotások mellett, akkor egyszer csak érdeklődni kezdenek irántuk, hiszen tudat alatt fogadják majd be ezeket a tartalmakat. Az építészet összeköti a teret az idővel, hiszen ha keresztül halad az ember egy épületen, ahol lát egy kék falat, aztán amikor tovább megy, lát egy sárgát, akkor ezek a színek az agyban találkoznak. Emlékszik az ember, hogy látott kéket, most látja a sárgát, az agyunk pedig ezeket a színeket valahogy összefesti. Az építészpáros 10 éve tervezett egy bútor együttest, úgynevezett utcabútort Bécs Nagy Múzeumi negyedében, a Múzeum Quartier Wienben, tisztán közösségi használatra, hogy a járókelők le tudjanak ott ülni. Ezekből a színes bútorelemekből szinte épületek is összeállíthatók. A legszínesebb lakóépületünk talán az Orasztejgi együttes. Ez a ház nem a városban, hanem annak határán áll. Az alapja a közösségszervezés volt, és annak a módnak a megtalálása, hogy lehet szinte vidéki környezetben, ha nem is családi házban, de ahhoz hasonló módon élni. Egyértelműen erősebb személyes identitással és erősebb közösségi identitással. Itt rendkívül fontosak voltak a színek, hiszen minden lakásnak van egy erős saját színe, és ez a szín látható mindenütt belül, és az épület külső színvilága is ezekből épül fel. Hogyha színekről beszélünk, akkor fontos a mintázat is, hiszen nem csak az egyes tónusok jelentenek valamit, hanem az egész kombinációja. Ennek köze van a vizuális komforthoz, ahhoz, hogy valamire pusztán csak jól esik ránézni. Minden a felület, a minták és a tér kölcsön hatása. Egyszerűen a jó minták jót tesznek a szemnek. Azt hiszem, ami az embereket boldoggá teheti, vagy legalábbis a környezetet jobbá, az a különbözőség. Tehát a különböző színeket látunk, nem csak fehéret, hanem többfélét. Ha különböző tereket látunk, nem csak egyfélét, hanem különböző fajta tereket. Például, ha elmegyünk meglátogatni egy barátunkat, és különböző tereken megyünk keresztül. Tér és szín, erős köztem az összefüggés. Ha mindezt tekintetbe vesszük, akkor igen, azt mondhatom, boldogabbá teheti az életet, ha a színek között élünk. A színeknek minden emberben kódolt jelentésük van, megértjük őket. Nem nehéz ezért belelátni valamiféle társadalom megújító szerepet a színes építészetbe. Azt biztosan tudjuk, a színek hatnak ránk, és szeretjük, ha vannak. Viszont soha nem önállóan léteznek, egybeforrnak a közeggel, a mögöttes tartalmakkal. Egy szóval, a vizuális hatás összképpé egyesül. Nemrégiben adták át a Várkert bazárt, amit hazánk egyik legkiválóbb építésze tervezett. Ybl Miklós idén 200 éve született, 2014 pedig előtte tisztelegve Ybl emlékév. Stábunk ott volt a Várkert bazár megnyitásán, az Ybl díjak átadásán az Operaházban, valamint a 200. születésnapi ünnepségen. Ybl Miklós a korai és a fénykori magyar eklektika legkiválóbb képviselője. Az itáliai reneszánsz formatárának alkalmazásával fegyelmezett, nemes, ma is érvényes építészetet produkált. Ahogy azt már említettük, 2014 az Ybl bicentenárium éve és Ybl emlékév. Április 5-én ünnepeltük születésének 200. évfordulóját. Már januárban Ybl Miklós
halálának évfordulóján egy szentmisével indítottuk az épület emlékévet, és azóta folyamatosan új és új rendezvények kerülnek megrendezésre. Munkásságát a modern korok leghíresebb építészei is elismerik és méltatják. Ibülnél a nagyság, a hatás valami megmagyarázhatatlan töbletből ered. Hihetetlen arányérzékkel, hihetetlen mértéktartóan és hihetetlen munkabírással alkotott. Közismert, hogy ragyogó képzőművész volt, tehát képzőművészként is elfogadhatjuk az ő szobordíszműveit, a kőfaragó munkáit, effektív kézi faragásait. Ibülre mindig jellemző volt a precizitás, alkotásai belső és külső képének tökéletes összhangja. Kivált kép a felületek részletgazdagsága és azok finom megformálása. A kastélyokat az evőeszközökig letervezte. A lelkismeretessége odáig terjedt, hogy mindenkit bevont az alkotó tevékenységbe. Ebből is adódik, hogy több épület megkérdőjelezhető mai napig, hogy Ibül alkotása. A róla elnevezett tér nyugati falát és egyben a Várhegy keleti lábazatát védi, díszíti a Várkertbazár árkád sora. Bájos kerti architektúrája korántsem volt mindig ugyanolyan díszpompás, mint most napjainkban, a felújítás és az átadás után. Hát összességében teljesen lesújtó volt, de ezt kívülről is lehetett látni. Én már régebben is jártam itt még az ifi parkos időkben, itt voltam akkor is, amikor ledőlt a fal, tehát ismertem a terepet, és az évek folyamán látszott, hogy ez kezd egészen súlyos állapotba kerülni. Kétségtelen, hogy a Várkertbazár felújításával egy a magyar műemlékvédelem történetében 30 éve égtelenkedő szégyenfoltot sikerült eltüntetnünk. Biztos vagyok benne, és tudom, hogy egy épület akkor él rendesen tovább, hogyha annak megfelelő funkciója van. Nos, hála Istennek ezt a funkciót is megtaláltak. Egy dolog valóban biztos. Egész Magyarország közös érdeke, hogy az épített örökségünk valóban örök legyen. A Várkertbazár újra a nemzet fővárosának egyik büszkesége lesz. Olyan büszkesége, amely nem csak egy helyreállított szép, de élettelen épületsor, hanem reményeink szerint modern közösségi tér is, kiállító termekkel, konferenciateremmel, cukrászdával és étteremmel. Ibül Miklós Székesfehérváron született, de élt Párizsban, tanult a Bajor Királyi Művészeti Akadémián, és igyekezett elsajátítani az itáliai művészetet. Az utókor számára csak néhány homályos folt maradt az életéből. Például honnan jött a tehetsége, milyen erő mozgatta a karjait az alkotáskor, mi vagy ki inspirálta a gondolatait, vagy éppen az, hogy hogyan hozott létre érzelmet, értéket és örökséget egyszerre. Az a fajta tehetség, elképesztő szorgalom, kitartás, és nem csak az építészetet támogató magyar lelkület, az számunkra példaadó kell legyen. Egy szóval országjobbító, és a köznek a közért alkotott. Soha nem a szó, hanem mindig, mindig a rajz. Az egykor romos Várkertbazár napjainkra új köntösbe bújt. A felújított épület együttes kortárs elemekkel egészült ki. A modern kor építészeinek fel volt adva a lecke, ugyanis az eredeti Ibül tervek alapján kellett dolgozniuk. A felújított Várkertbazár épülete egyértelműen a korok és a matériák játéka. Ha kicsit elvontan gondolkozunk a felújításról, akkor azt kell mondanunk, hogy a Várkert három vezető építésze, vagyis az idén Ibül-díjat nyert Pocner Ferenc, Pottyondi Péter, valamint a korábbi Ibül-díjas Dévényi Tamás gyakorlatilag együtt ötletelt Ibül Miklóssal, hiszen a korabeli Ibül-féle dokumentációk alapján dolgozhattak, amik bizony minden részletre kiterjedő tervek voltak.
azt lehet mondani, hogy Ybl ilyen értelemben könnyűvé tette számunkra a dolgokat, mert azok után, hogy megtaláltuk azokat a rechnungsplánokat, vagy ilyen elszámolási terveket, amik a meglévő, illetve a megépült állapotot rögzítik, azokon elcsodálkozva gyakorlatilag egészen pontos adataink voltak arról, hogy mit kell itt tennünk. Az építkezéshez kapcsolódó régészeti feltárások során akadt jó néhány olyan momentum, rechnungsplánok ide vagy oda, amik még a tervezőket is meglepték. Volt természetesen, volt amiről tudtunk. Azok a középkori eredetű falak, erődrendszernek az elemei, amiket már Ybl is ismert, és ami az ő korában is már ismert volt, ezeket ő megjelenítette ezen és dokumentálta ezen a terven, sőt, hogyha hozzá kellett nyúlnia, akkor azt is bemutatta, hogy mennyit bontott el és belőle, hogy ami szükséges volt ahhoz, hogy ez az együttes egyes elemeinek vagy alapozásának helyt adjon. Az építészeti elvek legfontosabbja egyértelműen az volt, hogy hogyan is jelenjen meg a 21. század a 19. századi közegben, mennyire váljon dominánssá a kortárs építészeti formanyelv. Igyekeztünk a lehető legkevésbé belenyúlni azokba a rekonstruálható területekbe, mint amilyen a geometrikus kert vagy neoreneszánsz kert, mint amilyen maguk a történeti épület részek. Tehát ezekben meg úgy döntöttünk, hogy direkt nem. Ahol mégis kellett, mert hát nyilván belekerülnek olyan új nyílások, technológiai berendezések, amik nem voltak Ybl korában, ott pedig szintén a markánsan különböző anyaghasználattal, dizájnnal és részletekkel jeleztük azt, hogy ezt most mi készítettük. Az épületegyüttes belső tervezése épp oly fontos és hangsúlyos feladat volt. Dönteni kellett a térarányokról, hogy hol legyenek a nyílások, és azok milyenek legyenek, valamint, hogy milyen kapcsolatok valósuljanak meg a helyiségek között, mit sugalljon azok hangulata. A régi épületekben arra törekedtünk, hogy ez a hajdani lakóház sorban a lakás karakter meg tudjon maradni, annak ellenére, hogy vadonatúj funkció kerül bele, kiállító terek lesznek. Megpróbáltuk megidézni ilyen értelemben akár belsőépítészetinek is nevezhető módszerekkel a hajdani helységeket. Például minden egyes helység valamikori helységnek ugyanaz a burkolata lesz, ami annak idején volt. Így lesz például táblásparket, de lesz hajópadló is, lesz terazzó, színes zsolnai kerámia, tehát hogy mindenféle régi burkolat megjelenik ott, ahol volt, és a falak és a mennyezetek is jelzik majd a lakás helységeinek a határát. Hogy az épülő rendezvényközpontot és a mélygarást összeköthessék az utcafronttal, több ponton át kellett törniük a vastag téglafalakat, amelyek korábban a föld alatt a hegyet tartották. Ez csak egy a vakmerő vállalkozásaik közül. Mindent egybevetve a felújításokon pontosan 85 mérnök dolgozott. Ezek mind nagyon izgalmasak voltak, de az, ahogy ezt a 150 ezer köbmétert ki lehetett venni a hegy, vagy az épület együttes és a palota közötti hegy szakaszból, majd ebbe beleépülhetett az a hatalmas nagy csarnok, ami most ott van, illetve a parkolóház. Ezek technikailag is részletmegoldásaiban is nagyon-nagyon izgalmasak voltak, ebbe most talán nem érdemes részletesen belemenni, de ez a két terület volt, ami igazán izgalmas volt számomra. Azt mondják, hogy egy vár mindig tele van titkokkal. Nos, a budai vár titkainak egy része ezentúl megérinthető lesz. A Dunapartról több titkos feljáró is vezet majd a kertbe. A régi járatok, föld alatti járatok egy része újra használható lesz, de például olyan Ybl tervezte megoldás, ami a nagy Dunához lefutó kortinafalakon nyitott nyílásokon keresztül egy Dunával párhuzamos a várszoknyán való végsétálást tett valamikor lehetővé. Ebből is megnyílik az egyik, és elindul ez a körbejárási lehetőség, ami nagyon fontos lenne, hogy úgy lehessen kalandozni itt akár órákon keresztül a várban, hogy végül se onnan, sehova nem érkezünk meg, és közben mindenféle csodákkal találkozunk.
Létrejött egy különös alkotás a multidéző, historizált épületelemek és az újonnan létrehozott kortárs alkotó részek harmóniájaként. Gyönyörű, varázsos és rendkívül precíz. Kicsit íbülféle és kicsit modern. De végső soron magyar. És újra a miénk. Köszönöm a figyelmüket! Mai adásunkban ennyi fért bele, de reméljük a következőkben is velünk tartanak, hiszen legközelebb is izgalmas építészeti témákkal várom Önöket. Egy hónap múlva ismét Építészet 21, addig is látogassanak el weboldalunkra, vagy keressenek fel minket a Facebookon. Viszontlátásra!